Yeah. Figyelj csak Peti, ne rázd a rongyot. Látom a szemedben azt a sötét voltot. Túl nagy az ív, túl éles a kanyar. Mikor lettél hirtelen ennyire magyar? A tévében még villogott a logó. Te voltál a rendszernek az okos fogó. De most a gát túloldalán állsz a sárban, és úgy teszel, mintha nem te lennél a gyárban. Ahol a szövegeket öntik, a formát adják, ahol a hűséget forintban mérik és adják. Árulj el egy titkot, ne legyél gyáva. Mennyi volt a Júdás, csak a számlára? Mert nem hitből váltasz, azt én is tudom. Csak a biznisz ment félre az országúton. Tegnap még ott ültél a húsos fazéknál, ma meg már a nép hangjaként prédikálnál. Kifordítottad az akut, de műzlik a bélése. Ez nem lázadás Peti, csak az árfolyam nézése. Úgy adod el magad, mint a szabadság hőse. De te voltál a kirakat legfényesebb bőre. Most hirtelen fáj a rendszer, szúr a köv is, vagy csak apad a forrás, és kevés a löket is. Azt hiszed, elfelejtjük a közös fotókat, azt a sok haveri, kacsintós tempót. Hozd meg a neten, tolod az erkölcsi gépfegyver, de közben te voltál, aki mindenkit megnyer. Annak a világnak, amit most éppen köpködsz. Hányszor nézel még tükörben, mielőtt legfröccsönsz? Te nem vagy rockstar, csak egy jól fizetett színész, aki ha nincs gázsi, akkor hirtelen szívész. Dobjad le a maszkot, ne játszd a Mártit nekem. Mondd ki az összeget, neked ez a végzete. 100 000 milliók vagy egy komplett csatorna. Mikor dölt el, hogy neked a másik oldal a sorsa? A körtiszt is ellöktet, ha nem volt már haszon. Most minket akarsz eladni ezen a piacon?